Ismét összeült Tolnaváros képviselőtestülete a település vezetése több a lakosságot érintő napirendi pontot is megtárgyalt, például, hogy továbbra is lesz ösztöndíj pályázat a felsőoktatásban tanuló helyi fiataloknak. 2-2 millió forintot határoztunk meg szemeszterenként, tehát erre pályázhatnak a jó teljesítményt nyel bíró diákok. Annyi féket tettünk most ebbe bele, hogy egy diák maximum 200 ezer forintot kaphat egy szemeszterre, hiszen hogyha csak hárman jelentkeznek, akkor a 2 millió forintot értelemszerűen, hogyha el akarnák költeni a bizottság vagy a képviselőtestület, akkor ennél egy jelentősen magas összege. Döntés született arról is, hogy a Tolnai Kulturális Központ és Könyvtárba, illetve a hamarosan induló városi bölcsödébe igazgatói pozícióba hirdet állást az önkormányzat. Az egyik intézményünknél, a Tolnai Kulturális Központnál és Könyvtárnál lejár az igazgató mandátuma, egyébként nyugdíjba is megy, és oda hirdettünk meg egy álláshelyet, várjuk a jelentkezőket, és sajnos az újonnan nyíló bölcsöde igazgatói pályázata nem volt sikeres, tehát az egyetlen jelentkező, aki megfelelt a jogszabályi feltételeknek, itt azért nagyon szigorú jogszabályi feltételek vannak, egyetlen egy volt, és ő visszalépett. A polgármester bízik abban, hogy lesz olyan jelentkező, aki megfelelő szakmai programmal, az iskolai végzettségeit igazolva megpályázza az állást, és a városvezetés kinevezheti az új intézmény vezetőjének, hiszen csak akkor tud elindulni áprilisban a Tolnai bölcsöde.